Lokáció, láthatóság, potenciál. Berettyóújfalu határában az M4 autópálya és a 47-es főút találkozásánál egy kivételes fejlesztési helyszín kínál új perspektívát. Több mint 87 000 négyzetméter stratégiai elhelyezkedéssel. Debrecentől autópályán mindössze 20, Nagyváradtól pedig 40 percnyi távolságra, ami kiemelkedő elérhetőséget biztosít logisztikai, raktározási vagy szolgáltató fejlesztések számára. A telek több részre osztható, akár külön-külön is megvásárolható. A terület elvi közútkezelői hozzájárulással rendelkezik az alábbi fejlesztési elképzelésekhez: üzemanyagtöltőállomás, vendéglátóegység, szállásépület, valamint logisztikai raktárközpont kialakítása. A területen saját trafóállomás található 3x300 amper teljesítménnyel, amely igény szerint tovább bővíthető. Magas beépíthetőségi százalék, biztonságos, 1/1 tulajdon, helyi szabályozási tervben elfogadott. Kiváló láthatóság, erős forgalmi környezet, rugalmas fejlesztési lehetőségek. Egy stratégiai lokáció közvetlen autópálya kapcsolattal, ahol a fejlesztési elképzelések valódi értékké válhatnak.